Miközben én azon dilemmáztam, mihez kezdjek az ölembe pottyant pénzzel, Charlotte megérkezett Neville Morgan Connecticuti otthonába, hogy kísérletet tegyen a festő legújabb munkáinak lezsírozására. Isten hozta. Jó napot! Annyira lekötelez, az önnel való találkozás eddigi pályám csúcsa. Köszönöm. Tudja, őszintén meglep, hogy egy ilyen ifjú hölgy egyáltalán ismeri a munkáimat. Tréfál velem, tanítják az egyetemen. Úristen, elnézést, de komolyan. Csak szerénykedik. Itt volnánk. Megengedik. Tessék. Nos, a vásznak, amiket most látni fog, meggyőződésem szerint az apoteózisát jelentik az összes nagy gondolatnak, amin valaha volt. Ennél közelebb sohasem jutottam az egyetemes isteni erőhöz. A Pina. De jó ég! Igazán erőteljesek. Pontosan. Ez a legerősebb hatalom a világegyetemben. A forrása minden életnek, örömnek és szépségnek. Igen, ez igaz. Régen aktokat festettem, de ahogy öregedtem, rájöttem, hogy az igazság kizárólag a Pinában rejlik. Charlotte utálta ezt a szót, de Neville Morgant mégsem lehetett lektorálni. Jó napot! Gondoltam, szívesen inna valamit. Charlotte, ő a feleségem Gertrude. Isten hozta. Limonádét, kekszet? Köszönöm. Minden egyes portré egy olyan nőé, aki megérintette az életem. Hihetetlen. Nem tudom, esetleg hajlandó lenne modellt állni nekem? Én... Hát... Igazán... Hízelgő. Remek. Ha már úgyis itt van, délután hozzákezdek. Biztos gyönyörű a Pinája, kedvesem. Miközben Charlotte azt latolgatta, vajon meddig hajlandó elmenni a művészet és a galéria iránti szeretetből, egy újabb szombatestén a kéjelgéssel szerzett pénzzel, ami még mindig égette a zsebemet, Samantával benéztünk a Balzacba. Néhány héttel később mind ott voltunk, hogy megünnepeljük Charlotte merészségét. Jó estét! Jó estét! Hadd raboljalak el. A 9-es vagy? Uramisten, minek nézel te engem? Téved. Az 5-ös. Találjátok ki. Ez az ugye? Nem. Ha nem? Tényleg? Melyik? Mondd már! Azt mondják, egy kép felér 1000 szóval is. De ebben az esetben elakadt a szavam.